nem szabad. De lehet azért adták össze. Szorítóból következik az első meccs. Gyerünk, Máté! Gyerünk, Máté! Ez az! Gyerünk, Máté! Ez az! Gyerünk, Máté! Ne álljál be alá az ütésbe! Te kezdjél, Máté! Nyomjad, Máté! Ez az, Máté! Fejre figyelj! Nézd meg, hogy hova üt! Verj alá! Marjó! Ki ne bújj meg, te most keményen! Gyerünk, Máté! Ez az, Máté! Gyerünk, Máté! Testfej, Máté! Máté, testfej! Fordulj le! Máté, testfej! Ez az, Máté! Marjó, Máté! Ez az! Gyerünk, Máté! Gyerünk, Máté! Indíts meg, Balla! Kezdjél, Balla! Ez az! Kezdjél, Balla, Máté! Baljobb! Máté, baljobb! Amúgy ez csak akkor jó, amikor valaki rájuk dobol. Tudjátok, hogy van, amikor így én így szétcsapom. Valamilyen téren meg is csapja amúgy a fejét, de valamennyire meg a víz is így ellen. Na, megkaptad, így megkapod, búm! Igen, pont beszéltem a fölvételt. Na, szia! Tudom. Nézd meg, hogy hova üt! Nem magas. Szabira vagyok, nagyon kíváncsi. Arra várhatnak. Szorítóból következik a második menet. Nézzek, hova üt! Oldalra elépek és onnék ütök vissza! Előzd meg a bal jobban! A sarki játék! Nem egy elsőben! Ez az! Tovább! Húzzál te keményen! Helyen! Máté alá verjél! Felütéseket, Máté! Box! Kava! Most vissza! Elfáradjál most! Előre, Máté! Húzzál meg testbe! Tovább! Elfárad, menjél! Menj elfárad! Gyerünk előtte, előtte! Elmond, még egyszer! Várj alá! Egyenes, kam! Igen, kam! Jó a test, kicsit utána fölfej! Jó a test! Jó! Nézd meg, és utána Most az utolsó menet. Az elején nagyon belehúzott minden kettőre. Így úgy sarokba szólították, hogy ide jöhetnek? Akkor a persze. Tomika, melegítsé, Tomi! A tanka, jön a tanka! Laci! Jön a tanka! Gyerekek, gyertek ide, mert nem láttak, ha nem értitek? Nem tudnak mondani, gyertek oda! Legyetek szívesek!
Még egyszer valamelyik fülni. Szorítóból következik a harmadik menő. Hajrá, Lacika! Gyerünk, hogy vele minden! Találd le! Gyerünk, Máté! Még egyszer. Hogyha nem alszik, szétfogom a kucsát. Mert nem alszik ilyen. Nem figyelj. De már nyelv, Máté. Gyerünk, Máté! Máté, most menjél! Menjél, Máté! Gyerünk, Máté! Gyerünk, Máté! Lemenj oda be! Ki ez a miért? Gyerünk, Máté! De a ti emelekben kint szabad boxolni. Jó, de itt látszik, hogy nincs komoly. Én nekem szóval. De nem készült a körülbelül, Tehát nyertem, de nem volt. Ugye az első kettő nem hiszem el, hogy nem. Menjél, Máté! Máté, állozz meg! Gyerünk, Máté! Ne érdekelje, hogy elfáradtál! Gyerünk már, Máté! Még egyszer! A kék az melyik? Piros pólós. Szép Szabi. Az a kék pólós, az hol? Kék pólós. Hévíz. Ki nyerte meg? Szerintem már a Máté. Máté jó, hogy? Én a pirosnak szurkolok. Én is. Kíváncsi vagyok. Piros! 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 Úgyis a piros! Piros! Úgyis a piros! Lila! Fehér! Piros! Ezt talán megnyertek. Na is akkor Egyhangú piros. pontozással győz a piros sarokban. Na ugyanúgy a piros! Szép. Hú, halló! Anyu, oda megyünk! Nagyon jó volt! Menjünk oda! Kettőt. Én megyek. Nem állj már benne. Vannak a lapszakon, itt vannak a lapszakon. De ne ugrálj! Az jó nyom. Na, ennyien megyünk, úgy csináljuk bedönteni. Én végére minden. 8. párként serdülő korcsoportban mérkőznek. Piros sarokban Andor Zoltán, Békési Tornaegylet, kék sarokban Rácz Alex, Kiskunfélegyházan. Háromkor fog kezdeni. Gyerünk, Zoli! Ki borult kezd? Te vagy az Hely, a kamerában mi van? De ne ugrálj lassan. A Szabi. Szorítóból következik az első menő. Eddig itt láttam. Mi van veled sem? Menj oda föl! Eddig itt voltam, itt állok. Jó, álljál, és figyelj, jó. Ennyi kell! Ezek még csak a 60 kilósok lehetnek. Fönt a két! Tök mindegy, a Csabi az menj. Az is nem 75-ös. Ki a Csabika? Még nem volt a Csabi, azért mondom. Szerintem sok, melyik van. Nagyon jó, ennyi! Ki? Annyi kiló a Csabika. Igen! Melyik?
Ahogy ismerem. Ez nem 56 kilóba fog? Ez az Zoli! 54 asszal. 54 vagy 56? Nem, 56-ban biztos nem. Akkor 54. Nem tudom. 53 kiló valahány. Deka. Szegényedbe verte. Igen. Meg kéne kérdezni. 53 kiló valahány deka, tudom. Mi szólott? Ez az! Önt a kezed! Tenyeret süt! Kék! Nagyon ügyes vagy! Gyerünk, jaj, jó! Stop! 54 minutos! Doktor Dévi! Lánynak ezt hoztatok? Ahol szerintem? Na, hát közözésre. Most kire? Oké. Már régóta. Nem az, alába azt tetoválás. Az biztos. Valószínű. Hogy egy vért... Hogy olyat fognak tetoválni a lábára. Jaj, ki? Ó, bosom. Majd döntsön le. Gyerünk Zoli! Számítottam. Én biztos, Gyere rá! ha valamit kell bízni valót, és nincs meg a papíron, akkor Te megnyerted a... Aranyat kaptál? Jó, hát én nyertem, és Láttad? Aha. De hogy van? Lökött. Hát tényleg lökött, de jó volt. Ott voltam a izé. Kötélni, ott lökött. De jó. Ki vagy tudod? Van itt a lyuk. Vállaló lift. Jó, seb. Azzal inkább csak egy. Akkor ilyen forróságba boxolni, savasztélve. ez akkor ezek hány kiló? Ezek 65. Akkor oda volt. Szorítóból következik a második menet. Ja. Mi van? Robert. Mennyi van? Mennyi? Ki a Csabika? A Csabi olyan 15. Szerinted hány éves? 12 vagy mi? 10. Nem. Nem biztos nem. 15-6 Te hány éve boxolsz? Játék! Ez az Zoli! Olyan 8-9. Nem biztos, de hogy itt Jó, arra. akkor biztos, hogy Most jön a... Figyeljél már, én nekem izé nem kell videózni. Gyuri bácsi. Szóval lassan már jön a... Hát a Tamást. Az enyémet Sérülés miatt a kék sarok versenyzője mérkőzés feladja, győz a piros sarokban Andor Zoltán, Mondtam. békési tornaedző. De mi nem szólás kapunk, Nonci. be kell ülni egy kis hűlősre. Tényleg. Bazd meg! fog megcsapni. Anyának. Neked azért mesek. Az a kisgyerek Te meg. is kérsz. Adj ide! Én meg nem, Ez a hátrány, hogy sötét hajad. Boxoló vagy. a Ricsinek most kiszívta a haját. Gyerek, boxolni is. Korcsoportváltás lesz, junior korcsoportban mérkőznek 9. párként. Piros sarokban Borsos Tamás, KSC,
Akkor következő Kék sarokban Tanka Tamás, de most MTK. ezt ugye fogta a gyűjtbe, és ütötte a csapat. De hát Ott van még Gyuri nem bácsi. mondták amúgy, hogy hány kiló. Iskoláztak. Fogadjunk, hogy a... Majd most először. Meg kéne nézni. Amúgy Ha az le utolsó tudjátok, menetet mikor nézzük. szavazzák, akkor megmondom. Az Szorítóból utolsó következik az első Mert menet. itt az elején, hogy belemúznak. Mert Igen, amikor Egyébként az elején kicsit gyengébben kellene. ja. úgy csináljuk, hogy amikor így a végén fogjuk, amikor emelik színűzni. Akkor fogadjunk, hogy megy, jó? Az elején most én kezdem. Ja. Mert neked lesz hamarabb az. Hát igen. Az nyugszik. Gyújtszik a bír. Gyuri bácsinak a bír. Gyújtszik a nem a gyújtszik az a hisz. Apa, apa, díj. A kék hogy szólított? Látod, most a Szabi. Vagy iskolázó. Ja, a következő biztos Csabi lesz. De az a gyerek. Mindjárt kitalálom. Aki a edző mellett. Most a Csabi, dehogy így. Én is videózom nyugodtan. Csabira kíváncsi lesz. Főleg meg a Szabira. Tomi, fent a kéz! Fogadjad! Jobb kézzel! Jár a jobb! Készítsd elő! Úgy, azaz! Szép! Fent a kéz! Mert ez sokkal jobban bosszol. Hát Tudod, mindig annak kell izélni, fogadni. Most aki jobb. Aki helyesen. Jenny megmondja. nekem mindegy, én Pirosnak szurkolok, mert azt kácskam érti. Ezt elmondom ma. Onnan tetszik neked? Amúgy szóval szépen nem törve a telefonja összeillett. Ja, tényleg. Nem rá. Másik telefon. Melyik? Az a Lori. Szorítóból következik a második menet. Ja, de kicsit szarrával. Cserélünk, hiszen nincs meg. Nem, ez kisebb. Én nem tudok. Én sem. Pedig nekem volt. Nézd, én így szoktam ilyenkor. Jó van neked, de picit. Nekem mi? Akkor az ennyi. Alasz, Tomi! Ott hagyod! Na? Hát az enyémet nézzük. Mit mondja? Figyeld, kétszer akkor az orgának az ujja, mint az enyém. Nem! Azért nem? Hajrá, Csabi! Eldobtad azt a A Lorina lökte el. Nagy úcsrá! Nagy úcsrá! Nagy úcsrá! Ez az! Tomi, menj közelebb egy kicsit! Amúgy jó. Nem vagy okos! Menj közelebb hozzá! Balla, úgy van! Adad! Hagyd ott! Hagyd ott, Tomi! Újra! Menj közelebb! Nem! Tomika, fogadjad Balla! Lépj be, úgy van! Azad!
Gyerünk, Tomi, ezen! Kicsit túl legyek. Na fogadjék, akkor én a kékre fogadok. Én a piros tetszem. Ja, akkor Biztos, hogy nem. Akkor én a kék. Úgy van! A kék. Ez ha nem a hogy a piros lesz, akkor az Úgy van, Tomi! Hagyd ott! négyen hasonló. Remélem a piros nyer. Ja. Tudom. Hát, hogy mondhatja azt? Föl van. Fölébredtetek a delelé. Ja. Hát aki dele, annak könnyű. Szia. Jó, játszanak a szia. Nincs még, majd most jön. Most jön a bemutatós szintet. Elvileg, hát azt nem tudjuk ebben. Így kell mondani. Nagyon beszél, vagy nagyon beszél, meg elvileg. Itt a keresztes volt. Szorítóval következik a harmadik meccs. Piros győzzön, piros. Ez meg a kollégának a szia. Így kell. Gyerünk, Tomikám! Tomika, egy kicsit közelebb menjél. Fogadjad balla. Piros, azaz. Hagyd ott. Hallod? Gyerünk már, Tomi! Menj előre! Üssed már. Tomi, szűkebben is. Hova ki? Ő kecskemé, akkor nem elkezdtem a benzin. Úgy van. Azaz, Tomi. És mondtam, hogy hívják ezt a Menj! Még egyszer, Tomi, úgy van. Fogadjad balla, úgy van. nem mondod ezt és ezt Ez ezzel jár. benzinek, akkor Nem segítség itt az úri bíró. Hagyjatok ki, Tomikám, kicsit jobban. Zorinak a fiú. a csindiláccal fogadtunk valamibe, de én veszettem, és akkor mondtam, na, akkor menjünk az és mindenki, hogy járunk, és Van, aki akkor vértőként órára, tudod? Én is elmondtam, hogy szoktam, hogy fogom rögtön. Na, kurva anyját. Zavar. Tudod, hogy folyik, vagy mit tenni. Amúgy nincs a legalább. én is mindent Tomika, szűken is, ne essél szét. Gyerünk, Rabaj nem készít elő az első kedvédet. Úgy van! Szétó! Úgy van! Menjél tovább! Ne hagyd ott! Ne hagyd ott! Tomi, lépjél rá! Úgy van! Nem kérek kötöltet. A gyerekek nyomnák így. azaz! Jó volt! Üssed! Ügyes vagy, Tomi! Gyere, bal! Végighagytom, Tomi! Hallom, Tomi! Tomika, finish van! Épp hogy, gyerekek! Úgy csináltak itt. Nagyon jó vizsgáltam. Piros! Na most kell felállnunk, Zozi! Most kell felállnunk. Miért? Melyik? Hát, Majd a Szabiát. hát de még előtt elrennénk hirdetni. Más Szabi. Jaj, most kicsit! Kicsinek most még vége van már. Jön már főfelé. Én így vagyok a 18 évesre, és van nálam is a kész kéket. Jaj, nem piros! Iszik az ember egy kettőt. Ilyet eddig Feli. én elvettem. De nem is hiányzik, az azt hiszem, hogy úgy ordít velem, mint egy szakály. Na, igazán? Persze.
De igaza van neki. Piros! Várjál, mert kamerát kéne. Piros métinek furkolják. Hogy a faszom jön. Miam, az meg magyar. Ja. Mind a kettő az. Szóval akkor nem akarod azt mondani. Piros. Jó, de... Hát a majd bevezetjük. Akkor te átváltoztatok. Nem, majd megtudtam. Szia Barni. Jártam. Egyhangú pontozással győz a kék sarokban Tanka Tamás MTK. Attól még mondhatod. Így már nem áll a fogadás. Saj! De én is azt mondtam, hogy a kék. Gyerekek, baszad meg. Jó, de te a pirosnak mondtál. Azért nem. Nem volt jó. Mert azt mondom, hogy ezt kihozott döntött erre. Biciklimet hova tetted? Ott van. Nem. A harmadik menetet biztos, hogy a piros egy piros. Akkor meg ketté. Na, Ketté dob lehet ide. nem ismersz Szabi lesz. Mi lesz a Szabi? Nagy igazság. Aha, az a lófia, ide, az aszfalton. Az meg az innen járt be valamikor futva. Tizedik párként mérkőznek. Piros sarokban Hojsza Csaba, Varjú Box Klub. Kék sarokban Resszai Gyula, KFC. Nem a Csabinak szurkol. De, nem szurkolnak. Ki ezt, hogy itt Szorítóból következik az első menü. akkor nem kapsz, hát nem szoktam volna. Aha. Maradjatok társadalmat. Csabi, föltették! Gyerünk, Csabi! Játsszál! Csabi, ott valaki! Nem mész hátra, Csabi, előre még! Hajrá, Csabika! Gyerünk, Csabi! Úgy van! Első kép. Szépen! Játsszál! Játsszál! Úgy van! Csabika, nem mész hátra! Előre még! Így van. Jenny, fogadunk, hogy Csabi nyeri meg? Ó, persze, jó, még már áll az a járó. Ez az a végül. Passzivitásai. Miért nem, hogy Csabi nyerni meg? Nem kezdődik. Bedobták a tudjuk, hogy a fasz. Tényleg gyerek. Nem, az első. Ott nem. Itt van a Jani. Mi van? Egy menet. Nem is nyertem. Technikai KO-val győz a piros sarokban Hojsza Csaba. Igen. Na, ennyi. Én nem mondom, azt mondom, azt fogadtunk a Jenny-vel, Ez meg előtt Nem fog játszani. Ja, nem. Óvatos, hogy óvatos, jó, elvettem. Nem te jó, nem ez jó. Azt láttam. Én kérhettek Dávid. Szabi, várjál, csak azt hiszem 2 vagy 3 menet után. 12. Ezután. 12. A követ, ezután lévő párat nem a Szabi. Súlycsoportok van? Igen, igen. Várjatok. 11. párt kérjük a szorítóba. Piros sarokban Megyeri Somár. Boxvilág Szeged versenyzőjét. Kék sarokban Gondi Péter, Kiskunfélegyháza. Legalább menjen. Jó, legalább nem vesztettem el a fogadást. Zsina.
Dávid! Szia! Máté! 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 Följössz? Gyere már, csak! Ne így, gyere már! Máté, ott a kamera. Na, gyere, itt! Gyere már! Szorítóból következik a versenyre. Igen. Szép volt, Csabi! Hát, Csabi! Nem, hát. Ez volt a leggyorsabb. Nem, vagy mondom, az a legnagyobb. Előre menjél el! Előre! Hol? Menjél már! Minden volt tovább! Tovább! De vigyázzunk az ilyen mérkőzésen, mert nem játszol, nem így oda, azt mondja, hogy passzivitás, és mondta, hogy le fog léptetni. Mondta, hogy idézett, de hát ha nem, meg akkor mit csinál? Jó, hogy belgyen jól dobtam. Meg. Figyelj, ott a Jakub úr. Megvan a második. Csabi, ez is fekérne neked előttül ezeket. De figyelj, ezeket bármikor meg. A kéket parát. Edzése mindig. A Szabi mindjárt jön! De nézd meg, annak is hol van a kezelőnk az első lévő kéz. Láttad? Itt van még. Csabi, az úgy ki lehet szurkálni az előlévő kézzel, mint az állat. Látod? Ugyanazt csinálja a csávó is. Látod? Egy kocsmában minden már így már. Kocsmában. Hát hova? Figyelj, de én az aranyomokba gondoltam, de most azért üljek autóba. Gyerünk már, ígyunk már, nem tudom. Jó. Hallod? Szabi ezután jön, nem? Csabi? Szabi ezután jön. Azt várjuk akkor. Hát megvárjuk, hát persze. Ordítunk, mint a sakál. Volt úgy. Hallottam. Egy terembe, mint egy tornaterem. Igazából nem. Az meg volt benne olyan hangza volt, még egyszer Pélikán. Ilyen csak CB meccsen. Kérlek szépen, hogy ez így. Azt mondja, nem hallották a bírókőzőt, és majdnem megkérték a közönséget. A cigányok igazért le. A cigányok elkezdtek így tört. Szorítóból következik a második menet. Már annyira ki is váltottam. Ja, jó! Tényleg. Igyet megadtam 200, illetve elbaszták 500-iakat, 600-iakat. Aha. Megmondták 200-iakat. 8080 forint. Jó van az el. Határeset van. A 200-ból 8800, az jó, nem? Hát de 600-ból öblötünk. 25.500. Szabilag majd öblött a szűcsoportja, bazd meg itt azért majd hosszú kezélyet lesznek ám már. De már végzett is, hát Nem, itt a gyerek, hogy bedobták a törőt. Nem tarták meg veled. Tovább! Tovább! Szűken a két, szűken, fönt a kezed! Húzzál bele, Saba! Két, tovább! Mire vár? Tovább! Petike, ne állj már meg! Tovább! Jó, hogy mindig komolyabb felsősivajás. Az első kész! És visszalépsz! Te mondtad, hogy szerelmes. Kevesen vannak nagyon. Tavaly előtt milyen sokan voltak? Ja, én nem tudom, hogy... Tavaly előtt rengetegen voltak. Ott voltál, ez a maszát volt, bazd meg, ez fáj. Gyeri, ki nyeri! Tudod?
Én se Volt a bal kéz. Mi? Várjál, nézzem! Kék nyeri. Ne dobd el, ne dobd el! Menjél már előre! Add már közel! Peti, fönt a kéz, előre boxoljál! Na de légy szó. Légy szó is kamerán. Kezdjél! Gyere közelebb! Vissza, ez az! Na fogadjunk már! Alig bírják el a kesztyűt. Akkor piros! Én nem olyan könnyű a dolog. Tudom, hát gondolom. Jó volt, hogy a 25 deka ért, de hát a rohadt jó. Elég a kezemet felemeljem, hogy még hűs. Megáll, jön a meleg most. Ez a soma, ezt kell csinálni! Nem, piros. De én mondtam elsőnek, hogy kék. Most már fogadtam? Nem ér. Tényleg azt mondtad, hogy akkor piros. Igen, de elsőnek azt mondta a Jenny, hogy piros, utána én mondtam, Mert hogy már ahogy kék. ott jöttem, Na, majd Gyurinek mert Jenny kitakarított, azt melyikre mondja, fogad? Petike, utolsó menet, ne tudom magad! Elejétől Hány meccs végéig lesz lesz, ami lesz! Hány meccs lesz? Figurázó! Szabi? Mindjárt jön, az a következő. Igen? Jó, már be van igaz. Hol van? 17. 17. Érkezik. Szevasz neked. Peti, hanem üssél! Kiadta neked azt a chipset? És apa fizet. Szorítóból következik a harmadik már. Mamamának ilyen szót tud írni, hogy apa fizet. Apa fizet. Gyuri 4 bácsi, nap alatt 15 ezer. mikor jön a Szabi? Következő. Amit íratgatnak. Jó gyerekek. Szurkolok neki! Nyugodtan. Szurkolok Valahol neki! lehet, hogy oda menni a bácsához, hogy fölírják Szabi a nyer, előre számlájára. fogadom. Azt kell mondani, hogy apa Én fizet. is. Apa fizet, ez a jelszó. Hát csak neked mondom. És akkor fölírják, hogy apa fizet, és akkor Zoli fizet. Az a hülye fiam múltkor bent volt a Katival Lidlben. Azt mondta, írassol apának, majd kifizeti. Pici, azt mondta, írassol apának, majd kifizeti. Király! Jó fej a pici. Azt mondja, nincs nálam pénz. Írassol apának, majd kifizeti. Vagy mi Aldi, vagy mi a Aldi. Hát ott a mezőgazdaság volt. Melyik a Soma? Kati mit fog? Rögtön. Ne dobáld az ötét, pattanja! Jöjjön! Hogy fájjon. Nem jött neki. Nem, inkább a piros. Szabad oda játszik, kék. Hallod, megmondom, aki gyertek. Órát találtam. Meg kéne nyerni majd? Most? Aki ilyen fő, annak Igen, én Az a pirossal játszik ott. abban játszik a Szabi. Hát a Szabinak kéne, a Szabi elég van. Azt se rossz szétjutás. Ugyan hülyén játszik, még játszottak együtt, félretyárgyatni. Káj. Nem tudja, mi beütöztetünk be őket, olyan, mint a konk, olyan dagatál. Az hol van? Ott ül egy konk. Ja, már látom. Ez a csíkod. Nem érted. Ha előgyű, akkor írok meg. Megijedtem te. Húzzál már bele, Soma! Nyerni? És te miért mertél nyerni? Mert a fölütés! Miért mertem nyerni? Hát nekem. Hát szerintem ő a rossz egyáltalán. Kicsoda! Azt néztem én is, hogy már lépünk. Eddig ebben a cipőben boxoltam. De hogy elfáradtam? Nagyon én. De amúgy te is. Ezeket én már a harmadikban már Én is. Jobban elfáradtam, mint az ellentelen. Mert én nem állhatom. Az nekem az is fáradt, hogy itt állok a melegben. De az első két van már Panaszkodtak a gyerekek, hogy időben. Márko, Dávid, hozok ki egy üdítőt otthonról. Egy kis viszki. Egy bodzát hozzá már. Akkor ezt el. Akkor egy chipset hozzá elfájt. Dávid, nekem jó a pálinka. Na, a festőbának hozzá egy pálinkát. gondoltam, hogy figyelj, hétfőn Hogy Direkt szomjas vagyok, csak az is ijedtem. Mondom, megállok egy üdítőre, de már nem volt. Mondom, így is lekéstem. Kék! Piros. Ki a kék? Hát a Peti. piros nyelv. Kik pontolnak, vagy hogy? Ott ülnek lenni. Ott egy pompoló. Amos. Peti, tiéd! Meg Amos. Ja, és akkor összeadják. Igen, minden menet után bejelölünk. Pontolással nyer. A piros sarokban Megyeri Soma. Boxvilág. Úgy nyertem! Én nem vagyok.
hova valós? Hova valós is? Szeged. Szabi. Mondta Szabira. Biztos. Mondjuk az elég. Ja. Nem is Érdekes, lássátok, hogy 3 menetre nem lehet főkészíteni a gyereket egy ilyen. Pont belászom. De Nincs séta, járni kell folyamatosan. Most azért 10-15 meneteket légy nekik folyamatosan tudni játszani. Nem stressz alatt. nem állok bele. Kibírja a stressz alatt a hát. Bizony. Hát hogyne azért más fizikálisan is. Meg agyilag, tudod? Hát másképp áll az agy az embernek, másképp dolgozza fel az energiát. És itt egyszerűen ezt mehet a picsába, nincs. De ott Ez nem az, hogy ez a Szabi. Ez a Szabi. Meg se ismerem a sisat. van ütésre Szabi nyert. Akkor mehet be, hogy a bíró. 12. párként mérkőznek. Piros sarokban Patai Alex, KFC, kék sarokban Márk Szabolcs. Gyerünk, Alex! 3-asnál dohányzik a bíró. Látom, tényleg. Akkor is a Szabival ment. Lenyerte! Megnyerte a Szabi. Gyerünk, Szabi! Szorítóból következik az első menet. Jó. De ez ilyen haveri menet. Haveri menet. Nyomjál már oda az edzőnek Hát de egyet. nézd már. Hát barátok. Na? Jó volt, jó. Hát én így fogok De is hazamenni. itt a Gyurkánál? Gyurkánál van, de Tisza kécskelje. Hazamegyek. Gyerünk, Alex! Hozzánk valós. Nem vagy. Annyika bekötött. Gyerünk, Szabi! Szabi, úgy van! Előzd meg! Gyerünk, Szabi! Gyerünk, Szabi! Úgy van! Jár az első két! Mennyibe ütőtámba? Gyerünk, Alex! Gyerünk, Szabi! Föntfejesbe! Még egy nyereség van, jó? Ott van, fiam, miért nem ütöttek te? Én. Test nélküli! Ilyen félegházán nem jutok a szobába. Tehát ez nem olyan. Szabi! Első két fogadja! Pipu! Gyerünk, Szabi! Úgy van, forgasd be! Forgasd be! Kiugorja. Szabi! Szabi! Úgy van! Azaz! Úgy van! Ide benne! Gyerünk, Szabi! Ez az. Suspenzor már nincs rajta. Első két, Szabi! Gyerünk, Szabi! Játsszál, Szabi, játsszál! És Alex! Hát tudjuk, de olyan király! Gyerünk, Szabi! Szabi, te vagy a király! Figyelj! Csak kintről! Gyerünk, Szabi! És a boxingban látod milyen? Szabi, fogad meg jobban! Hozzá nekem! Fogad jobban! Ne hajlogjál, nem vagy egy kis bíbicban! Gyerünk már! Fogadja! Úgy van! De kár volt, hogy leütött. Gyerünk, Szabi! Megint leugorja. Fúj, de dám a könnyű. Azt, még hülye nap. Jobb belenézni. Esztesítés nem jön. Badd meg, én mámok egytem a párkány. Annyira érde. No, az még azt fogom. Elmentem a szemüveget megkeresni. Nem láttam semmit. Közben a szomszédban volt, hogy bolom még elkezdett beszélgetni velem. Én meg nem szóltam neki semmit, mondta még jobban. Hát amikor az edzőteremben leugrottam. Hát de akkor is én térítette a készhez. Akkor is én térítette a készhez. Hát jó, Ha de leesel már- elsőnek leugrottam. De ha leesel, nem lenne aranyérem. Ha Ja. leesel. Már fenn van a Mátyás. Szorítóból következik a második menet. Üsse már ki, hagyd nézzem milyen az. Itt van olyan? Ez arra jó, hogy akkor törik ki a fogat, ha összekapcsál. És az azt védi meg, ugye?
Nem engedő, hogy összekosszanjon a fogad. Nem olyan egyszerű. Lassú az a piros. Gyerünk, Alex! Gyerünk, Alex! Gyerünk, Szabi! Gyerünk, Alex! Ez a Szabi! Ez az Alex! Kurva sisak csúszik érte a szerát balról. Gyerünk, Szabi! Szabi, szépen menüssé! Ne dobáld el! Szerintem elviszi az Alex. Ez ám a fárasztó. Ez az Alex. Akkor még nézni. Gyerünk, Szabi! Gyerünk, Alex! Úgy van! Húzgáld meg Szabiéket! Úgy van! Gyerünk, Alex! Fordíts be! Gyerünk, Szabi! Piros már elfáradt. Gyerünk, Alex! Gyerünk, Alex! Szabi, hajtsd meg egy kicsit, megfáradt! Nem bír ütni már. Úgy van! Ez a Szabi! Gyerünk, Szabi! Úgy van! Úgy van! Ez a Szabika! Szabi, hagydok! Hallod, mi kemény lenne, ha olyan mester lenne, hogy kiesne a gyerekkori múlva. És akkor így legurigáztak. Piros már ütni nem bírt, csak végül. Figyeld, én nekem itt azért voltunk. A következő két pár felnőtt bemutató mérkőzés lesz. Felhívom az edzősportársak figyelmét, hogy 64 kg fölött, tehát 69 kg-tól 12 unciás kesztyű a felnőtteknek, ugye? Mert fejvédő nélkül boxolnak, akinek nincs. Az csak fejvédővel, de akkor viszont az ellenfélnek is fejvédővel kell, hogyha 10 unciásuk van. Tehát mindenképpen 12 unciás kesztyűt kérek a versenyzőknek. Még most sem. Jussi! Na mi van? Nehéz ott az ellenfél. Szorítóból következik a harmadik menet. Annak kapuja van. Írja az ütést. A Szabi gyorsan szoknak. Neki hármat be kéne rívni. Igazából az, hogy Nézd már neki az ujját, hogy csajozni próbál. Nem kell. de Todi meg csak a kézzel Menjél Szabi rá! Úgy van!